Sziasztok! Kezdünk a szokásos gyors kis emlékeztetővel. Vettek hideg? Tűrű! Akár az ősök hangjára, akár az ötvözött sorsra, tehát hogy lehet online is jegyet venni majd ott a helyszínen. Amit azért tartok fontosnak, mert nagyon megtisztelőnek tartom azt, hogyha valaki úgy érzi, hogy bármilyen pici darabot kvázi rám bízna az életéből, ami akár egy előadás, akár egy nap, akár egy hosszabb időtáv. Igazából mondjuk úgy, hogy a szó legpozitívabb értelmében mindegy. Már eleve a bizalom megtisztelő. Szóval, hogyha vasárnap jönnél rá, hogy fú, neked mégis van ehhez kedved, vagy te neked ez mégis jó lesne, akkor van lehetőség offline is jegyet venni, szóval, hogy nem maradsz le így se, úgy se semmiről. És akkor ennek szellemében találtam megint, illetve a mai kis versünk is egy nagyon-nagyon nekem tetszik, nagyon szép vers. Akármelyre meglepő Szabó Lőrinc lesz, még két napig egyébként, mert holnap után lesz még Szabó Lőrinc, és akkor novemberben indulunk egy új költővel. Szabó Lőrinctől mára az enyém volt, s mégse enyém ma című vers lesz. Enyém volt, és mégse enyém ma. Enyém ma is. És idegen. Ha eszembe jut, újra hajnal ragyog az életemen. Nézem, és nem látom. Az arca csupa fény, felhő, remegés, virágzene. Szóba fogni túl sok, és túl kevés. Virágzene. Érthetetlen. Ki tudja, nem állom-e. Tűnt évek titka, merengő fény és illatzene. Enyém volt. És mégse enyém ma. Nem enyém, s örökre az. Neki üzenek. A szíve tudja, s megdobban. Úgy van. Igaz. Enyém volt, és mégse enyém ma. Enyém ma is. És idegen. Ha eszembe jut, újra hajnal ragyog az életemen. Legyen szép estét. See ya.